megadom a szót. Veszed be? Azt kiengedtem, akkor belehűg meg a videómba. Nem lehet sztár, csak én. Nehogy már te is az legyél, mint én. Ha szépek nem lehetünk, legyünk legalább híresek, nem? Azt szokták mondani. Na viccet félretéve, kösz a kihívást, Kozi. Ez a Hard 16 Challenge. Írtam egy szöveget ennek örömére, belevittem 7 embert, persze névtelenül. Mindenki ismeri magára. Legvárok vagytok, ezt üzenem nektek. Tedd fel jobban, hogyha nekem kezdtek. Irritáló, imitáló, időtálló, én is nyál. Hurcogot érzek, körbenézek, kivisel. Kajokra kritizál, mit képzel a kicsi lány? Túl nagy a picsát, kicsit alá a kubikán. Irrevelens KP, 11 világtens, mindenki tudta, mégis mindenki rátett. De beintem a szokásost, figyeld itt a szokás most, hogy full az a lett régen, viszont hidd el, minden szopás volt. Lehoztál a világra, és taszítottál belőle. De én belőled megjöttem, és üzenem a másiknak, innen grátisba. A szar is az egy típus, és vele is egy fázis vagy. Volt egy melóm, és volt vele egy főnököm, frontintorba szájba, de akkor is csak köpködött. De lepült már a kávé, és megmaradt az arc. Játszottad a kiskakast, hát urraljad a plackt. Volt egy gácsi, ki ellopta az éveket, kerüldöltem messzire, vitte neked érdeket. Ne ijedj meg kis csaj, nem mondom ki a nevedet, hogy mekkora egy faszkamu vagy, a világ rajtad nevetett. Ilyen ez az új város, kicsi lakás, szomszédok, fentre küldök negyedikre, erre nincsen konkrétok, ha nem tetszik a pofám. Itt vagyok a pörcinten, de óvatosan lépkedjé, a picskámat megörbítem. Tudom, azt mondjátok, az arcnők, de ez déli slang, csámcsotok ti rajtam, de pofátok a péniszlány. Ez volt a 16, 32 ritmig bekaphatja a hét, aki benben iszik, aki ebben a sorba iszik. Ez volt a Hard 16 Challenge-em. Az én kihívottaim Alain Prost, a.k.a. Faldu Manán, a piszkos dóból, Dingi, Hambalkó Zolikám, a Bajosból, és ki legyen a harmadik? Tudom ki lesz. Legyen a harmadik, mindjárt megtudjátok ki a rejtélyes harmadik. De még ő se tudja, hogy ő a harmadik. Mit csinálsz, kisfiam? Mamikám, nézz ide, te vagy az én kihívottam. Na sziasztok! Mit remegsz?